Szerte Halajos piarista atya a 19. században nem csupán papi és tanítói tevékenységeiről volt ismert, műkedvelő, illetve festő is volt. Ezt támasztja alá arcképe is, amelyen fontos motívumként vannak jelen a festő szerszámai is. A művészetkedvelő piarista atya után két akvarell album maradt fenn, amelyekben az utazásait örökítette meg. Már egész kora ifjúságától próbálta képezni magát, ahol módja volt, mesterhez járt. A nyári szünetekben pedig talán ez a legérdekesebb, és esetleg a mai világ szempontjából is különlegesnek számító. A nyári szüneteket, a vakációt arra használta föl, hogy tanulmányutakat tegyen. A 19. században járunk, 1813-ban született, és 1887-ben hunyt el Stech Alajos. És ez az a korszak, amikor még nagyon bevett gyakorlatnak számít az, hogy az utazásokat útirajzok kísérik. Ezeket az utazásokat használta fel arra, hogy inspirációt gyűjtsön, hogy dolgozzon, hogy műalkotásokkal találkozzon, amiket esetleg lemásolhat. 1832-es az első ilyen tanulmányút, és egészen az 1881-es, 82-es évig megvannak ezek az utazások, kivéve azt a néhány évet, amikor miután a Tatai Rendházba került, házfőnök lett. Ez a két fönnmaradt grafikai album. Kuriózumnak számít ez a darab egyáltalán, hogy ilyen van, ilyen fönnmaradt, hiszen a vázlatkönyvek a 19. századból azért nem sűrűn maradtak ránk. Stech Alajos mappákat vásárolt, nagyon szép bőrbe kötött, vagy hát műbőrbe kötött mappákat, amiket aztán ő maga szépen megcímkézett a gyűjteményének a vinyettájával látott el, és minden oldalra beragasztott egy-egy akvarelt. A legelső akvarell 1832-ből való, tehát még 20 éves sincsen. Amikor elkezdi ezeket az utazásokat, elkezdi ezeket az útirajzokat, és aztán szépen folytatódik a sorozat. A két akvarell mappa, ami ránk maradt, de hát lehetett ennél több mappája is a mesternek, a két akvarell mappában sok-sok akvarell volt, aminek alapján összetudjuk állítani tulajdonképpen azt, hogy évente merre járt, merre tett utazásokat. Az akvarell album hát eléggé szánalmas állapotban van, ugyan restaurátor kézben már volt, de a restaurátor azon nem tudott segíteni, hogy az akvarelleknek, a beragasztott képecskéknek nagy része sajnos hiányzik. A két megmaradt rajz közül, akvarell közül az egyik a nagyváradi székesegyházat, illetve a püspöki palotát ábrázolja, 1881-ben készült. A másik pedig a tatai várnak egy historizáló ábrázolása, hiszen ezt nem természet után festette, hanem egy metszetet, egy 1666-ban készült metszetet használt előképnek, amit aztán kiszínezett úgy, mintha egy valóságot ábrázoló akvarell lenne.